Csá, a nevem DJ Szétbasz. Oké, és milyen műsorra készültél? Szétbaszóssal. Ja, bocsesz, mokesz. Most a posta megzit a dudorgóból, azt kicsit még zizeg a muskátli, ha érted, mire gondolok. Nem értem. Mi a műsorod? Hogy mi a műsorom? Ja, szlengül vágom az ABC-t, vaz. A, mint atom, B, mint baze, C, mint cerka. Szia, Déneske vagyok. De nyugodtan hívd csak Diannának. Egy táncot szeretnék bemutatni. Buzi vagy, ugye? Nem. Én Déneske vagyok. Hát akkor lássuk, Déneske. Oké, köszi, ennyi elég volt, majd értesítelek. Nincs kedved velem meginni egy 3-1-ben munka után? Most múlik pontosan, engedem, hadd menjen. Szaladjon kifelé belőlem, gondoltam egyetlen. Jaj, de csak mora, hogy rágjam ki a szívecskéidet, nem kell tévé. Ledes, nem lopott. Várj, még egyszer megpróbálom. Ha jól látom, akkor te vagy az utolsó. Megfordulnál, kérlek? Hozzád beszélek! Hát, ezt a csicskaságot. Most szerinted csicska vagyok? Várj! Ezt kérlek, mondd újra. A szemüvegedet meg egy kicsit szexisebben vedd le. Jó lesz. Oké, koncentrálj. Felvétel. Megy. Most szerinted csicska vagyok? Ez az! Te vagy az én emberem!